Szeretettel köszöntöm Szombati Kristófot. Szervusz, Kristóf! Szia! Szombati Kristóf antropológus, szociológus, társadalomkutató, és sok mindennel foglalkozik, de többek között a roma kérdéssel Magyarországon, és az az apropója, hogy vele beszélgetek, hát egyrészt a közelmúlt történései, másrészt pedig az, hogy írt egy nagyon kitűnő könyvet angolul, ami a Belgán kiadónál jelent meg 2018-ban, aminek a címe Revolt of the Provinces, amit lehet úgy fordítani, hogy a vidék lázadása? Lehet, abszolút. Uh-huh. Tehát, hogy arról szól a könyv, hogy mi történt a vidéki Magyarországon romákkal és nem romákkal rendszerváltás előtt után egészen a máig, amit mindenkinek ajánlok, hogy vegye a kezébe és olvass el, mert szerintem a legtanulságosabb könyv a tekintetben, hogy mélyre ás ennek az egész folyamatnak. Alapvetően szerintem ugye az apropóját a beszélgetésünknek nyilván az adja, hogy a közelmúltban történt egy csomó minden Magyarországon is, és máshol is. Ugye Magyarországon a deák-téri gyilkosság és az azt követő tüntetés, aztán az egész gyöngyöspatai diákok kompenzációjának a kérdése, és hát nagyon hasonló dolog az Egyesült Államokban ez az egész Black Lives Matter, és a rendőrök által meggyilkolt feketék kapcsán kibontakozott tüntetés sorozat. Úgyhogy van apropó bőven, de én azt javaslom, hogy haladjunk abban a kronológiai sorrendben, ahogy a könyved is halad. Szerintem onnan indítsunk, hogy mi is történt a vidéki Magyarországon a rendszerváltáskor. Mi az a tágabb kontextus, ami megalapozza ezt az egészet? Milyen volt a romák és nem romák helyzete rendszerváltás előtt és után a vidéki Magyarországon? Lehet innen indítani, Kristóf? Persze, induljunk innen, végül is a könyv is innen indul. Talán bevezetésképp annyit, hogy a könyv hátteréről tényleg pár mondatban, hogy én romákkal dolgoztam Borsodban 2008-2009-ben egy uborka szövetkezet létrehozásába segítkeztem egy Igrici nevű településen, amikor két embert onnan 10 kilométerre meggyilkoltak. Ugye ez a bizonyos cigánygyilkosságok, romagyilkosság sorozat, amiről ez az ország úgy félig meddig elfelejtett, és szerintem érdemes lesz majd pocsinkolnunk erre egy pár szót, talán amikor az amerikai párhuzamot hozzuk elő, mert szerintem nagyon beszédes. És én akkor kezdtem egy doktorit a CEU-n, és hát teljesen egyértelmű volt, hogy ez az a téma, amit én meg akarok érteni. Tehát amikor én ott dolgoztam, ez a mezőcsáti kistérség, azt tapasztaltam, hogy el van hallgatva, vagy az emberek nem akarnak erről beszélni. Se a romák, se a nem romák. És ez valahogy, ez volt az egészben a legijesztőbb, és a leg, hogy is mondjam így, húsba vágóbb, úgyhogy én eldöntöttem ott, hogy én megpróbálom valahogy megérteni, hogy mi történt a cigány-magyar viszonylatban, vagy cigány-magyarok és nem cigány-magyarok viszonylatában, ahogy talán ez a polkorrekt fogalmazás, mert ugye egy nemzet tagjai vagyunk, a rendszerváltás óta tulajdonképpen, és két terepet választottam. Az egyik Gyöngyöspata volt azért, mert hogy ugye tudjuk, hogy ott a Jobbik alapvetően megszállta azt a települést a Fidesz kormány alatt 11-ben, tehát nyilvánvaló volt, hogy ott meglévő társadalmi konfliktusra épített a szélsőjobb, és választottam egy összehasonlító terepet is Nyugat-Magyarországon, ez Devecser kisvárosa volt, ami szintén egy nagyon érdekes terep. És itt kanyarodik rá talán a kérdésedre, hogy mi is történt Magyarországon a rendszerváltáskor, hogy ezen a két településen keresztül próbáltam én ezt elmesélni a könyvben, és két nagyon másik sztori bontakozik tulajdonképpen ki. Most nem akarok nagyon belemenni a szocializmus történetébe, de hogyha most nagyon-nagyon somás leszek, hogy alapvetően a szocialista rendszer az proletarizálni akarta a cigányokat, a cigányságot, ami egy rendkívül szerteágazó, sok csoportra bomló képződmény, tehát hogy általában nem jó erről egyes szem harmadik személybe vagy első személybe beszélni, hanem inkább roma csoportokról. De ugye egyértelmű volt egy ilyen egyesítési és integrációs törekvés a szocialista rendszer részéről, és ez részben sikeres volt, főleg ami a munkaerőpiaci integráció, tehát a munkát érinti. Az 50-es években egy iszonyatos megélhetési válság volt az industrializációval összefüggésben, és végül is
a következő 20 évben, tehát 1950 és 70-80 között azért sikerült eljutni oda, hogy a roma férfiak azt hiszem 85%-a dolgozott a roma nőknek, meg talán 50%-a statisztikákban most, szóval kb. Ez így stimmel. Tehát alapvetően az történt, ezt láttam Gyöngyöspatán és Devecseren is, hogy a férfiak és a nőknek egy része is eljárt gyárakba dolgozni. Gyöngyöspatán például a Goldberger gyárba jártak, ez egy textilgyár volt Budapesten, ami 97-ben zárt be. Devecser pedig Ajka mellett van, tehát egy kohóváros, és nagyon sokan dolgoztak egyrészt ott az alumíniumiparban, bányákban, STB-t, és alapvetően a 80-as évek végétől, amikor egy ilyen burkoltan megindul a nehézipar leépítése, az első emberek, akik kikerültek a szocialista munkahelyekről, voltak a romák. És ez mindkét településen nagyon-nagyon erőteljesen látszik, például amikor bezárták a Gyöngyös-Oroszi bányát, meg leépítés volt Visontán, ugye most a Gyöngyös-Patai térségről beszélek, meg Márta, meg a gyöngyösi húsüzemben is elkezdtek embereket elküldeni kicsit később, akkor a roma férfiakat is, később a nőket is elküldték. Krisztóf, mielőtt eljutunk ide a rendszerváltáshoz, próbáljuk egy röviden értékelni, tehát én sem akarok túl sok időt tölteni a szocializmus időszakával, de azért valamifajta értékelést próbáljunk megadni, mert ugye nagyon sokszor ez úgy hangzik, úgy van, hogy mondjam, ellentételezve, hogy hát egyszer már megoldottuk a roma kérdést, a szocializmusban bezzeg dolgoztak a romák. De hogy én ezt egy kicsit problémásnak érzem abból a szempontból, hogy persze ahhoz képest, hogy semmi munkájuk nincsen, ahhoz képest valamilyen munkájuk volt, de hogy nem az van, hogy alapvetően azért mégiscsak a társadalom legalsó pozícióiban kaptak ők munkát, ami azért így beégette a társadalom tudatába, azt, amit te úgy hívsz, hogy proletarizálódás. Tehát, hogy szemben mondjuk Amerikával, ahol mondjuk vannak fekete ügyvédek, tanárok, tudósok, politikusok, ezzel szemben a kádári Magyarországon nem nagyon lettek ilyenek. Tehát, hogy az emberek fejébe vagy az éget be, hogy a romák legjobb esetben is valami fajta legalsó osztály, valami fajta legalsó középosztály, prolettára, hogy te nevezed? Nem ez volt? De az alsó osztály szerintem ez alapvetően jól kifejezi a helyzetet, de ennek a megítélése is nagyon ellentétes, tehát ugye itt persze van egy nosztalgia is, de az idősebb roma férfiak, akikkel beszéltem, hát elég nosztalgikusan nyilatkoztak még a Kádár korszakról, hogy akkor ők úgy érezték, hogy megbecsült tagjai a társadalomnak, és hogy egy folyamat részesei, és hogy a gyerekeik már több iskolát végeztek náluk. Na most persze ezek az iskolák, meg tudjuk, hogy azért sokszor nem értek annyit, mint nem tudom, egy budapesti jógimnáziumban végezett az ember, vagy végzett volna, de ezt csak azért mondom, hogy igen, ez az integrációs folyamat, ez finoman szólva is szóval vegyes volt, de, és a tapasztalatai is azok. Tehát, hogy alapvetően, ha az ember azt nézte, és ugye sokan azért az ember, hogyha megnézik az emberek, hogy mihez viszonyítanak, azt, hogy a gyerekeik többre jutnak-e, mint ők, és hogy az ő helyzetük a szüleikéhez képest milyenek, és ebben a viszonylatban egy egyértelmű javulás állt be. Bocs, egy pozitív olvasat az az, hogy a szüleinkhez képest jobb a helyzetünk, és talán a gyerekeinknek jobb lett volna, amit persze nem tudunk meg, hiszen végét élt ez a korszak. A kevésbé optimista olvasat az pedig az, hogy beszorultak alapvetően alulra, és hát azért jó pár évtizedig tartott a Kádár rendszer, de én továbbra se látom azt, hogy igazán magasabb pozíciókba jutottak volna romák. Szerintem pozíciót tekintve, tehát tényleg az 50-es évek, az egy 40-es, 50-es évek egy nagyon súlyos korszak volt, erről általában nem szoktuk beszélni, és az én tudásom is korlátozott, de azért a 40-es években ugye azért a romákat is kipécézte a jobboldali rendszer, és bizony voltak romagyilkosságok, egy pár Világos, tehát ahhoz képest, hogy mi volt a Horthy rendszerben második világháború alatt, nem kérdés, hogy javult a helyzetük. Én inkább azt próbáltam itt feszegetni egy kicsit, hogy ahhoz képest, hogy mondjuk más országokban különböző etnikai kisebbségek azért eljutottak a felső középosztálybeli pozíciókba, ahhoz képest a Kádár rendszerben nem nagyon. Ez igaz, mert ugye hoztad az amerikai példát, és azért ugye a kivételes példák voltak, akik mondjuk ebben a
a 70-es, 80-as évekig eljutottak az orvosi státuszig, szóval ott is az afroamerikai társadalomnak egy jelentős része berakadt ebbe az alsó osztály szerepbe. És egyébként a szelényiek csináltak is ilyen párhuzamot, vagy párhuzamot állítottak e tekintetben Kelet-Európa meg az USA között, és utána a posztfordi korszakban is látnak hasonlóságokat, amikor ugye kiesnek az emberek a fordi munkaerőpiacról. De még egy dolgot hagy hozzak be, hogyha most egyébként, nem tudom, Setét Jenő ülne itt, vagy valaki más, akkor azt is mondaná, hogy azért mondjuk a kulturális jogok területén a szocializmus az finoman szólva az egy nem egy emancipált rendszer volt, hogy azért meg ugye ez a fajta integrálódás, ez úgymond ugye a magyar kultúrába akarták integrálni ezeket az embereket, és elvárták tőlük, hogy úgy éljenek, mint a magyarok. És ez a mai napig velünk van ez az elvárás, ugye amikor arról beszélnek az emberek, hogy hát ezek a cigányok, ezek nem tudnak ide integrálódni közénk, akkor az elvárás az, hogy úgy is éljenek pontosan, mint mi. És jó, ezt is onnan örökölt. És a kulturális kérdésre majd a vége felé el akarok jutni, inkább akkor menjünk tovább időrendben. Egy kicsit ott akasztottalak meg, hogy jön a rendszerváltás, és akkor kirúgnak. Hát romákat, nem romákat egyaránt, de hogy azt szokták mondani, hogy a romákat rúgják ki előbb? Hát ezen a például Gyöngyöspatán egyértelműen ez volt a helyzet, de egyébként máshol is. Tehát ha megnézzük mondjuk az Almási Tamásnak a fantasztikus Ózd sorozatát, ugye aminek a Meddő című 95-ös film az ilyen kulcs, vagy nem tudom, az ilyen csimboraszója, abban nagyon szépen látszik ott is, hogy bizony elsősorban először a roma férfiakat küldik el az erőműből, a kohóból, alapvetően a nehéziparból. Mikor látszik, hogy egyáltalán, hogy a nehézipar mekkora válságban van, és hogy egyszer már nem tudja dotálni az állam olyan mértékben, hogy minden vállalkozás és minden munkahely megtartható legyen, igen, akkor először a cigányokat küldték el. Többnyire. Ja, de a többieket is kirúgják, tehát hogy általában... Eljött egy pár év, és eljött a többieknek is tulajdonképpen az ideje. És akkor gyakorlatilag eljutunk oda, amiről ugye azt szoktuk mondani, hogy egy jó másfél millió ember elveszítette az állását a rendszerváltás után. Próbáljuk meg egy kicsit leírni, hogy hogyan nézett ki a vidéki Magyarország a 90-es évek, hát mondjuk közepétől. Tehát, hogy mi az, ami jellemző az ilyen kis településekre, falvakra, amelyeket te jellemzel? Hát ugye Ózd példája azért is jó meg a Gyöngyöspata, mert az látszik, hogy ugye proletarizáció azért azt is jelentette, hogy a cigány lakosságnak egy része beköltözött ezekbe a nagyobb városokba, és egy visszafajta migrációt látunk a kisebb településekre. Na most eleve ugye szocializmusban sok ember dolgozott úgy ipari munkahelyen, hogy még falun lakott, tehát hogy ez egy részleges folyamat, de egyértelműen érezhető volt a cigány csoportoknak a kiszorulása a városokból a munkahely elvesztés után, és a betelepülése a szegényebb falvakba, ahol olcsóbb volt az ingatlan. És ez egy csomó ugye konfliktus helyzetet idézett elő abban az időszakban is, amikor a politika abszolút nem figyelt erre, és ilyen helyi villongások voltak, volt két egyházai esetet megírták, azt hiszem a Szuhai Péter volt, az 93, szóval volt egy pár ilyen etnikai villongás, ami jelzi, hogy amikor új csoportok jelennek meg szokatlan helyszíneken, akkor amíg beáll egy új rend, addig bizony a sokszor surlódásokkal jár. A 90-es évek az erről szólt. Tehát bocs, hogy megakasztalak megint, hogy az történik, hogy a romák egy része a városokból kitelepül falvakba, de hogy ezek a falvak is nagyon rossz helyzetbe kerülnek, tehát azt is írod a könyvedben, hogy hát alapvetően úgy fogalmazol, hogy ez egy posztparaszti társadalom, hogy egyszer volt egy megélhetése ezeknek a falvaknak a mezőgazdaságból, de hogy a mezőgazdaság nagyon rossz állapotba kerül 90-es években, előregedettek ezek a falvak, tehát kevés a fiatal, nagyon sok az idős, nyugdíjas, nincs nagyon megélhetés, a mezőgazdaság összeomlik, jön be az olcsó külföldi élelmiszer, tehát hogy maguk a falusiak is elég rossz helyzetben vannak. Igen, de tök érdekes, hogy ez egy folyamat, amit most leírtál, ez valóban benne van a könyvben, de tulajdonképpen az első évtizedben, 90-es években még vannak pozitív és komoly elvárások az új rendszerrel szemben, egy csomó ember földhöz jut, ugye a privatizáció során, ez egyébként Gyöngyöspatán is így történt, és nagyon komoly munkát raktak abba, ugye főleg tényleg paraszt, tehát magyar parasztságról beszélünk, hogy hihetetlen remények voltak abból, hogy a földből újra jól meg lehet élni, és 90-es évek végére kezd tulajdonképpen kiderülni, hogy hát kevesen élnek meg igazán jól azok, akiknek van kulturális meg egyéb tőkéje, hogy megtalálják az új piacokat, mert ugye a gyöngyösi térségben
ugye nagyon sok, ugye ott is, ez az érdekes, hogy mindkét terepem az szőlőgazdaságok közepén van. Devecserbe kicsit kevésbé fontos, mert a Somló egy nagyon pici bortermővidék, ugye ott van a Mátrai vidék, az Szovjetunióba exportáltunk nem túl jó minőségű bort, amit megittak a szovjetek. Tehát, hogy igazából irdatlan mennyiséget, mindent el lehet adni, és ezek az exportpiacok megszűntek a 90-es években. Az történt, hogy bizony egy pár vállalkozás él túl. Azok, akik hát a legszerencsésebbek, a legrafkósabbak, a legjobb kapcsolatokkal rendelkezők voltak. Volt hitel a 90-es években, hogyha az embernek megvoltak hozzá a kapcsolatai. Bonyolultan mondom, de a 90-es évek még egy ilyen átmeneti időszak, amikor nem kristályosodik ki, hogy ki a nyertes, ki a vesztes, de az évtized végére bizony ez elkezd kiderülni. És aztán, mondjuk a 2000-es évek elejére viszont teljesen világos, hogy a magyar vidék az átmenetnek nagy vesztese. Tehát, hogy arra a makroadataink vannak, ugye te most két települést, vagy néha hármat, négyet elemzel, mint esettanulmány, de hogyha makróban nézzük a dolgokat, arra elég jó adataink vannak, hogy a magyar vidék az nagyon erősen vesztese ennek az átalakulásnak. Van néhány térség, ami nem, tehát nyilván, mit tudom én, Budapest és Észak-Nyugat-Magyarország nem, de azért az ország többi része, minél rurálisabb vidékre megyünk, annál inkább, ha nincs ott valami nagyon speciális, tehát ha nem a tokai borvidék, vagy a herendi porcelángyár, vagy a Balaton, ha nincs ott valami speciális, akkor alapvetően a vidék az egy ilyen zsákutcás, elidősödő, megélhetés nem nagyon nyújtó térség, igaz? Döntően igen, egyébként a bortermelő vidékek legtöbbsége egy picit kivétel az alól, ők azok magukra találtak, és tehát nem véletlenül néztem ezeket a helyeket, és nagyon érdekes, hogy Dél-Magyarországon, Pécs környékén például, ott is megvolt ugyanez a proletarizáció, amiről beszéltünk, de az úgynevezett sikeresebb átmenetek közül említhetőek azok, ahol cigányságnak egy része az megtalálja a helyét nagyon alacsony státuszban és nagyon kiszolgáltatott helyzetben a mezőgazdaságban és részben bizony a szőlőtermesztésben. De hát ez egy nagyon kiszal, hogy itt azt kell látni, hogy igen, ezek az emberek nem szorulnak ki a társadalomból, de patronus kliens viszonyokba ragadnak be ezeknek a bizonyos fokú stabilitásával, mert azért ugye a patronus az ad is, és fontos neki, hogy a kliens az életben maradjon, egészséges legyen, jöjjön dolgozni, de hát azért mégiscsak egy egyértelműen egy nagyon hierarchikus viszonyok. Világos. Ezzel a big picture az az, amit én a könyvedből kiolvasok, hogy van egy alapvetően maga is elég rossz helyzetben levő vidéki társadalom, és van egy ennél még inkább kiszolgáltatott helyzetben lévő cigányság, akik alapvetően egészen a periférián élnek, és hát elkezdődnek a konfliktusok közöttük, tipikusan mondjuk két külön részén élnek a településnek, és hát akkor elkezdődik mindenfajta, ilyen nagyon jó esettanulmányokat hozol a könyvből, hogy idős néni ott a házában, és akkor bejönnek roma fiatal emberek úgymond meglocsolni, és ameddig meglocsolják, addig ellopják a pénztárcáját, tehát hogy ilyen esetek, amelyeket természetesen rengeteget hallunk, tehát hogy a vidéki Magyarország tele van ilyen történetekkel, amikor elpanaszolják, hogy a romák ellopják a borpincének a tetejéről a cserepet, és akkor fölrakják a saját házuk tetejére, és akkor fölismerik a saját cserepüket. Tehát hogy tel is tele van a vidéki ilyen panaszokkal, a romákkal kapcsolatban elkezdődnek ezek a típusú konfliktusok. 2000-es évek első felében. Nyilván korábban is voltak, de akkor úgy fogalmaznék, hogy fölerősödnek. Így, ez amit most ezt nagyon szépen összefoglaltad, egyébként Gyöngyöspatán van egy fantasztikus szimbóluma ennek a konfliktusnak, ami a kecskekő, ahol ugye a helyi történet, vagy a helyi legendák szerint a legjobb bort termelték, a legjobb szőlőt. Ez egy pici domba falu mellett, ahol a 60-as, 70-es években kezdtek el vikendházakat felhúzni, ugye kádári gyarapodás szimbólumaként, és az emberek ott bizony szőlőt termesztettek, barackfák voltak, almafák, gyümölcsfák, és a 2000-es években ez vált tényleg a szétesés, a társadalmi szétesés szimbólumává, hogy a kecskekövön már nincsenek meg a porták, és a cigányok szétszopták tulajdonképpen az egész dombot. Ez volt a helyi narratív, amivel Fejsmit Margittal, akivel együtt kutattam, Patán szembesültünk. Tehát gyakorlatilag a cigányok lettek megtéve, a rendszerváltás
összes egész problémahalmazának a bűnbakjaiként. Na ez nagyon fontos, amit mondasz, mert hogy valójában ami történik ezekkel az emberekkel, megint csak big picture-ben, az az, hogy hát itt a magyar gazdaság újraintegrálódik a világgazdaságba, importáljuk az olcsó kaját, a vidékinek gazdasági értelemben ellehetetlenül, nincs rendes újraelosztás, tehát hogy ebben az egész szocialista-liberális korszakban szerintem az egyik legnagyobb hiba, hogy nem csinálnak egy valódi jóléti államot. Tehát hogy a vidéknek még ez a típusú megélhetése sincsen, ami mondjuk van, Nyugat-Európában is vannak fejletlen térségek, de ott legalább valahogy a szociális jóléti állam újraelosztása eltartja ott egy valami minimális szinten az embereket, de a vidéki Magyarországon ez sincsen. Óriási a korrupció, tehát hogy ugye ezek az emberek nem a budapesti nagy korrupcióval foglalkoznak, mert hogy azt távolinak érzik, és úgy érzik, hogy nem tudnak vele mit csinálni, hanem azzal foglalkoznak, hogy a helyi roma mondjuk polgártársuk az 20 000 forintokat kap segélybe. Az sokkal látványosabb és sokkal jobban bántja őket, mint hogy ennél léptékekkel nagyobb pénzeket ellopnak Budapesten. Igen, meg az is érdekes, hogy a Kovács Imrék írnak ugye a projektpénzekről, meg a projekttársadalomról, meg az egész projekt fogalmáról, ami a 90-es évek egyik kulcsfogalma, projekten keresztül lehetett pénzhez jutni, hitelhez, tőkéhez. És hogy érdekes módon, igen, ezek a történetek is, ha beszélteti az ember a vidékieket, megvannak a projektpénzekhez kapcsolódó sztorik, a projekteken keresztül is el lehetne mesélni a rendszerváltás kudarcát, és a korrupciót, amire te is utalsz, de ehelyett valóban a 2000-es években a cigányokon keresztül mesélik el a rendszerváltás kudarcát. De a projektezés is alapvetően kis pénzek ahhoz képest, amit nagyban lopnak. Tehát közben Budapesten olajügyek vannak, meg KNH botrány, meg Tocsik ügy, meg antikus nagy korrupció, amiről a vidéki ember azt érzi, hogy hát az a budapesti urak huncutsága, én ez nem nagyon tudok hozzászólni. Ami engem a konkrét életvilágomban érint, az az, hogy a romák ellopták a biciklimet. Igen, és itt jön be egyébként az SZDSZ meg Kunce Gábor, akinek a nyakába varták ugye a megélhetési bűnözés fogalmának a bevezetését, ami itt szegezzük le, nem egyébként Kunce Gábor életművéhez tartozik. Én nagyon sokat nézegettem ugye a parlamenti felszólalásokat, egyetlen egyben ugye találtam, ahol a Kunce ott sem megélhetési bűnözésről beszél, de a szegény embereknek a nem tudom, szóval a bűnözéséről. De érdekes, hogy egyértelműen a Kuncéhoz kötötték, Gyöngyöspatán egyébként kifejezetten, de hogy tágabban, ezt én hallottam máshol is Észak-Kelet-Magyarországon, de gyakorlatilag ugye, amit mondtál, hogy a szociálliberális kormányok, hát gyakorlatilag rájuk lett varva az, hogy a cigányokat bizony ők, hát hagyják szaladni ezeket a kis tírű bűnözőket, és hogy a szabálysértési eljárások 50 ezer forintnál kezdődnek, tehát az alatt bármit meg lehet tenni. Ez az első sérelem, ami a központi kormányzathoz kötődik. Ezt a világot szerintem. Én azt javaslom, hogy ez az a pont, ahol érdemes egy kicsit megpróbálni megérteni ezeket az embereket. Tehát oké, nem a Kunce mondta, egyébként a könyvben elég sok példát hozol rá, hogy Szabó Máté ombudsman is mondta, valószínűleg tőle származik eredetileg, de hogy ez is egy jogos vélekedés. Tehát amikor elkezdődik az, hogy roma bűnözés, akkor ez a budapesti liberális értelmiség megpróbálja elmagyarázni, hogy hát emberek, ez nem roma bűnözés, nem azért lopja el a cserepet, mert a roma, hanem azért lopja el, mert annyira nincsen megélhetése, hogy megpróbál valahogy megélni, és próbálja elmagyarázni, hogy ez egy megélhetési bűnözés. De én ezt meg tudom érteni, de a másik oldalról azt is meg tudom érteni, hogy a vidéki öregasszony, akinek ellopják a pénztárcáját, a bicikliét, ő meg úgy érzékeli, hogy hát itt gyakorlatilag megszűnt a rend, egy csomó mindent eltulajdonítanak tőle, veszélyben érzi magát, stb. És hogy nem védi meg valójában az igazságszolgáltatás, tehát hogy ő is valamit megérez ebből, minden esetre nem szereti azt, hogy ez a szociális, liberális korszak hogyan kezeli ezt a helyzetet. Világos, hát ugyanképpen, amikor ugye a gyöngyöspatai konfliktus megpróbáltuk megérteni, akkor pont ez a megértő szemlélet vezetett minket, hogy na, itt különböző státuszú emberek és csoportok vannak, próbáljuk meg megérteni, hogy mi vezet a konfliktusokhoz. És részben ez, amit mondasz. Tehát én nem mondtam azt, hogy ez nem egy jogos dolog, csak próbáltam
tulajdonképpen feleleveníteni, hogy a Kuncelnek a szerepét, az ikonikus szerepét a bűnözés meg, mint fogalom megjelenésében. Na, én csak azt akarom, hogy tegyük helyre a dolgokat, tehát hogy a liberális értelmiség Budapestről próbálja megmagyarázni ezt a dolgot. A nem roma vidéki polgárság azt érzi, hogy súlyosbodik a helyzete, a romák pedig azt érzik, hogy hát gyakorlatilag kilátástalan perifériára sodródtak, és gyakorlatilag belesodródnak ebbe, hogy hát nem tudnak másból megélni, mint ilyenekből. Egy fontos kiegészítést tennék ehhez, az, hogy a helyi elitek is alapvetően egy ilyen a romákkal szemben egy megértő álláspontot képviselték, tehát nem csak az volt, hogy a liberális elitek magyaráztak Budapestről, voltak helyi szövetségeseik, ez még az a korszak, amikor a pártok is sokkal demokratikusabban épültek fel, tehát például mindkét településen az SZDSZ nagyon erős volt, és helyi bázisa volt. És a szociknak is egyébként mindkét településen nagyon erős helyi bázisa volt, és az ő helyi megmondóik is tulajdonképpen csúnya szót használók féken tartották a rasszista indulatokat egészen a 2000-es évekig, csillapították a helyieket, mondták, hogy az a Manyi az nem is olyan rossz ember, meg te rosszul tudod, nem a Manyi lopta el, hanem valaki más lehetett, és egyébként is nézd meg, hogy azért gyarapodik a település, hozok a, ugye a gázt bevezettük, szóval ilyen sztorik voltak. Én csak azt Bocs, ezt csak azért mondom, Zoli, mert a helyi eliteknek szerintem nagyon, a könyvben is emellett érvelek, hogy nagyon fontos szerepe van egy új diskurzus létrehozásában. Volt ez a pragmatista hozzáállás a dolgokhoz, éljünk itt békében, próbáljuk helyrehozni a dolgokat, hogyha van súrlódás, akkor megoldjuk, és ez felváltotta egy új elit, egy ellenelit jelent meg, amelyik elkezdte bevezetni a cigányozás módszerét. Mindjárt jutunk ide is, csak én azt gondolom, hogy itt van egy óriási, hogy mondjam, elefánt a szobában, egy nagy hiány, amiről szerintem nagyon keveset beszélünk. Van ez a helyi elit, meg a budapesti elit. Próbálja magyarázni, próbálja csitítani az ellentéteket. Még egy csomó ilyen pozitív projektet is említesz a könyvbe, tehát emlékszem, van egy ilyen, hogy egyszer egyik hölgy megpróbálja mondjuk azt bevezetni, hogy a helyi roma férfiak seprűket készítsenek, és akkor ugye leírod, hogy hát ez egy abszurdum, tehát nyilván a jó szándék vezeti az ilyenekre, ilyet rengeteget lehet hallani, hogy hát miért nem tudnak seprűket készíteni, meg mindenfajta... Seprőkészítés, ez annyi seprőkészítő projekt volt a magyar vidéken, ezt elmondom. És ugye erre, hogy mondjam, olyan OK-s pénzek vannak, hogy seprőkészítésre, mert az egy ősi roma mesterség, és akkor kiderül, amikor beszéltek a roma idős úrral, hogy hát egyrészt soha nem volt roma seprőkészítés, ez egy mítosz, másrészt pedig rohadtul nincsen szükség ennyi seprőre, mert Kínából importáljuk az olcsó műanyag seprőt, a kutya nem vesz seprőt, de teljesen abszurd az egész, jó szándékú, és rengeteg ilyen van, hogy miért nem csinálják ezt a romák, miért nem csinálják azt a romák, de hogy ezek pótolnak valamit, tehát én végig azt érzem, hogy ez egy erzac, ez egy valami helyett történik, és ez a valami, ez a valódi esélyteremtés. Tehát szerintem ahol iszonyatosan nagy felelőssége van a liberális szocialista koalíciónak, az az, hogy a valódi esélyteremtés szűnt meg, tehát a jó iskolák, a valódi kórház, egészségügy, a szociális transferek, tehát kimutatható makro adatokkal, hogy Magyarország sokkal kevesebbet költött ezekre az alrendszerekre a szocialista-liberális koalíció alatt, kimutatható, hogy egyre kevesebbet költött, és amit költött, azt is baromi egyenlőtlenül költötte el, mert a már fejlettebb térségekben költött többet, és ezekre a térségekre nem költött. Tehát gyakorlatilag azzal vesztette el szerintem ez a szocialista-liberális oldal ezt a csatát, hogy nem volt hajlandó pénzt áldozni arra, hogy ezek a térségek rendbe jöjjenek. Ebben részben van igazad, Zoli, de részben kiegészíteném, mert van egy másik mechanizmus is, ami a backlash, tehát, hogy bocsánat, most én angol szót használtam, de hogy alapvetően arról is szó van, hogy a szocialliberális korlátok vagy kormányok alatt két komoly kezdeményezés történt, és a könyvről mindkettőben röviden ejtek szót. Az egyik az oktatási integráció. És főleg itt Devecsere a két településen között az egyik legjobb iskolát a Nyugat-Dunántúlon Devecseren hozták létre, egyébként a Derdák Tibor volt az egyik ECS Géberszal, egy tanácsadó, aki az egy nagyon komoly fejlesztési intézmény épült fel ott körülbelül 10 év alatt. És az oktatás terén történtek fontos előrelépések. Az volt a baj, hogy ez egy nagyon rossz
egyrészt egy rossz párosítás volt, amit mondasz, hogy nem párosult egy valódi esélyteremtő politikával a magyar vidéken. Másrészt pedig időzítésben is rettenetes volt, ez alapvetően nem az ő hibájuk volt, hogy a 2006-2007-es válság az a nyakába ömlött ennek a kormánynak, és akkor akartok emancipálni, integrálni, amikor jött egy válság, ami nyilván egy teljesen lehetetlen helyzet. Bocsánat, és még egy dolog, tehát az oktatás az egyik, és az oktatási integráció által kreált konfliktusok. A másik pedig a Ferge Zsuzsa nevéhez kapcsolató szociálpolitikai reform, ami pedig konkrétan tényleg sokkal több pénzt hagyott a hosszú távon munkanélküli embereknek és családoknak a zsebében, és viszont ezzel konfliktust is generált azokkal, tehát a lecsúszott csoportok és azok és a dolgozó szegények között, akik úgy érezték, hogy hát nem áll, hogy én csak nem tudom, 10-20 ezer forinttal keresek többet, mint ezek a szerencsétlenek, akik itt élnek a szomszédban. Szóval egyébként erről meg a Virág Tünde írt nagyon fontos könyvet. Most már három dolgot mondtál, hadd vitázzak veled ebben a három dolgot. Ugye az első az, hogy válság volt. Hát az elején egyrészt nem volt válság, tehát ugye a szociálliberális kormányzás az 2002-től kezdődik, 2008-ig nem nagyon van válság. Másrészt válság alatt is lehet jót csinálni, tehát mondjuk nézd meg Lengyelországot, hogyha nem szúrtak volna el a Gyurcsányék előtte a kormányzást, akkor bőven lehetett volna kontraciklikusan investálni a válság alatt is. Tehát én nem veszem meg ezt a válság, jaj, de rosszkor jött a válság sztorit. Van bőven példán Kínától Lengyelországon át az USA-ig, amikor lehetett válság alatt is bőven költeni. A másik az oktatás. Szerintem én ezt a hibák közé sorolom. Ugye jó szándék vezette Magyar Bálintot, amikor azt mondta, hogy deszegregálni kell. De hogy itt alapvetően a szegregációt támadták, tehát az, hogy a roma gyerekeket külön választották a nem romáktól, miközben azt gondolom, hogy az igazán helyes módszer az oktatási rendszer szelektivitásának a kezelése lett volna, tehát nem etnikai alapon kellett volna kezelni ezt a kérdést, mert amit te mondasz, hogy backlash, azaz, hogy visszacsapódás, az teljesen várható volt. Tehát, hogyha az van, hogy itt a vidéki Magyarországon azt mondod, hogy muszáj együtt járni az egyébként underclassnak és veszélyesnek tartott roma gyerekkel az ő gyerekének, teljesen várható volt, hogy ő megpróbál minden kreatív módszerrel tovább is szegregálni. Ha azt mondtad volna ehelyett, hogy adunk rendesen pénzt, ahogy soha nem adtak, tehát végig Magyar Bálint és Hiller István alatt nem adtak rendesen pénzt arra, hogy legyenek jó iskolák mindenhol, tehát hogy minden egyes iskola jó legyen, akkor ez az egész etnikai kérdés nem merül fel, mert akárhova viszed a gyerekedet, hogy jó iskola van. De azt szerintem egy óriási tévedés volt ezt etnikai kérdésként kezelni, és teljesen várható volt, hogy visszacsapódás lesz ezzel kapcsolatban. Szerintem egy jó iskola reform az azt csinálja, hogy minden egyes iskolának, tehát amit mondjuk a Blairék csináltak, vagy a Bushék csináltak Amerikában, No Child Left Behind, a mindenkori alsó 10%-20% iskolát próbálod meg megfinanszírozni, és akkor teljesen mindegy, hogy akkor nem kell korlátozni a szabad iskola választást. Tehát szerintem a szabad iskola választás korlátozása, ez egy óriási visszalépés volt a rendszerváltáshoz képest. Egyébként nem etnikai alapú volt az oktatási integráció, csak a közvéleménybe így csapódott le, mert ugye a hátrányos helyzethez kötötték. Tehát ugye az egész HH fogalom is ott jelent meg az oktatás politikában. Ennek ellenére én nem mondom, hogy az a reform tökéletes volt, egész biztosan nem volt, és amit mondtál, hogy az alulévő intézményekhez több pénzt kellett volna vágni, úgymond ebben igazad van. Egyébként például járt bizonyos iskoláknak jutott is több pénz, de tényleg szisztematikusan ez a reform, tehát voltak strukturális deficitjei például, amit említesz. Több százalékponttal kevesebbet költöttünk, mint az Európai Uniós átlag oktatásra, GDP arányosan, és hogyha ahhoz képest nézzük, hogy mondjuk egy Svédország, Dánia mennyit költ, akkor meg 3-4 százalékponttal. Tehát bőven lett volna pénz arra, hogy rendesen kistafírozzuk a legrosszabb iskolákat, és lehet, hogy jogilag úgy volt megfogalmazva, hogy ez nem egy etnikai kérdés, de hogy te is magad is írod a könyvben, hogy a közvéleményben, meg a helyiekben ez teljesen élesen egy etnikai kérdésként élt, és gyakorlatilag még jobban, hogy mondjam, eszkalálta az etnikai ellentéteket.
Igen, és ugye itt vagyunk be a Jászladány itt a kulcseset, igen, ami egy nagyon fontos, ugye mi az olasz liszkáról szoktunk beszélni, ami tényleg egy mondjuk a cigánybűnözés fogalom megjelenésében, az egész a közvélemény hangulatváltásában egy kulcsmomentum, de szerintem a Jászladány is az volt, ahol ugye pont az történt, hogy egy alapítvány iskolát hoztak létre azért, hogy burkoltan folytatódhasson a szegregáció, szóval szerintem abban igazad van, hogy ezt felülről erőltetett módon, szóval megmutatta ez a pár év, hogy ezt így nem lehet csinálni. Igazából én a legnagyobb problémának azt látom, hogy a pedagógiai kar nem volt eléggé szövetségesként bevonva be a reformba. Mert ez látszott, hogy ez nagyon hiányzott, és ebből tényleg ebben látszott meg ez az alfklérista felülről megmondjuk attitűd, mert tényleg nagyon sok pedagógus nem érezte azt, hogy partnerként van kezelve, hanem hogy meg van mondva, hogy ezt hogyan kell csinálni. Ennek ellenére szerintem nagyon előremutató iskolai fejlesztések is történtek. Mondom, én pont egy ilyet láttam Devecseren, ahol egy nem túl jó, nem is túl rossz iskolából csináltak egy kiváló intézmény, de volt valóban, amelyeket viszont nem emeltek így meg, mert ez egy kifejezetten egy versenylóként lett ez a Devecseri iskola kitalálva, amelyek nem kerültek be ebbe a szerencsés kategóriába, ott bizony nem mentek ilyen jól a dolgok. De az biztos, hogy a backlash az fontos, tehát hogy itt ugye azzal most arról beszélünk, hogy a központi kormányzattal szemben egyre nőnek a sérelmek. Fontos, de ebben az időszakban. Azért van, tehát azért van, mert nem adtak pénzt, tehát azért sem tudott a tanári kar partner lenni ebben, mert nem érezte azt, hogy pénzt kapnak ehhez. De pénz az volt, az sokszor volt, ez főleg ezekben a kiemelt intézményekben, és nem is olyan kevés. De valóban inkább az, hogy át lett erőltetve ez a reform, szóval, hogy nagyon gyorsan akarták csinálni, és szerintem nem kellő hát előfigyeléssel, vagy elővigyázatosság. Másik, amit említettél, ez a szociálpolitika, de hát ott meg maga a Ferge mondja el utólag, hogy ez mennyire gáz volt. Tehát, hogy van ez a híres konferencia, ahol már a Fidesz korszakban, ahová elmegy a Ferge Zsuzsa, és elmondja, hogy hát iszonyatosan átvágta őt a Gyurcsány, nem lehetett megcsinálni igazából, amit akartak, és hát, hogyha valamit sikerült is a Fergéknek átvinni, abból tényleg az lett, amit te mondtál, hogy hát itt ezek a romák kapják a pénzeket, bezzeg, mi nem. Tehát, hogy annyira fukar volt, ugye ez az, amire azt szokta mondani Ferge Zsuzsa, hogy perverz újraelosztás van, hogy a gazdagok többet kapnak a szociálpolitikai rendszerből, mint a szegények, ergo a vidéken élő szegények úgy érezték, hogy őket ez a szociálpolitika nem támogatja. Valamit adnak itt a romáknak, az még piszkálja is csőrüket, de hogy őket nem segíti semmi. Tehát ez a folyamatos érzés, hogy minket vidéki nem roma magyarokat, nem segít a kutya se, de bezzeg jönnek, és itt a romákat akarják segíteni, akik meg nem dolgoznak. Tehát igen, ez a percepció alakult ki. És igazad van, én nem a Ferge nyakába akartam ezt valami, ezt jó, hogy mondtad, hogy alapvetően ugye letettek egy javaslatcsomagot, ami egy ennél sokkal bőkezűbb és szélesebb körű támogatási rendszert vizionált, és hát a kormány azt mondta, hogy köszönjük, ennyit tudunk ebből megcsinálni, és alapvetően egyébként, hogy ugye a gyermekéhezés, gyermekszegénység elleni küzdelem lett, mint politikailag leginkább becsomagolható termék, de lám még ez sem működött, vagy ideig, óráig működött ez a jaj, szegény gyerekeknek. Ez egy hazugság volt, bőven lett volna pénz ennél sokkal bőkezőbb szociálpolitikára. GDP arányosan a magyar szociálpolitikai költés megint sokkal alacsonyabb volt, mint a nyugat-európai átlag. Hát ugye nézd, most ehhez én nem akarok hozzászólni, csak azt, hogy a könyvből az látszik, hogy ezek a sérelmek gyülemlettek fel, ugye a 2000-es években tartunk még mindig, de a 2000-es évek végére tulajdonképpen így jutunk el most már tényleg egy válsághelyzetben ahhoz, hogy a cigányok vannak kipécézve, és mint mondtam, itt már van egy lokális, helyi narratívák már vannak arra, hogy miért a cigányok bűne az, ami itt történik, vagy miért ők tehetik felelőssé a, nem tudom, a deklasszálódásért, a települések deklasszálódásáért, azért, hogy ide nem jönnek turisták, stb. Hogy még még bár legalább állnának be a sorba, és seprűket csinálnának, amiket el lehet adni, de ezek a fránya cigányok ezt sem akarják, szóval így jutunk el ide. Akkor ott van egy nagyon érdekes mozzanat a könyvedben, amikor ugye csinálsz egy interjút a Gyurcsány kormány szociális miniszterével, hogy? Mind a kettővel, igen. Ja, bocsánat, nem, minden a Bajnai és a Gyurcsány, igen. A hölgyet, hogy hívják,
A szociális miniszter asszony? Bocsánat, a herceg előtt volt a Szűcs Erika? Szűcs Erika. Tehát Szűcs Erikával csinálsz egy interjút, aki elmondja, hogy a szocialista párt rádöbbent arra, hogy kezdi elveszíteni a vidéki bázisait, ellene fordulnak a vidéki polgármesterei, és a vidéki polgármesterek is követelnek valami változást, és ahelyett, hogy egy rendes, jóléti állami irányba mozdulnának el, pont az ellentétes irányba mozdulnak el, gyakorlatilag megalapozzák a Fidesz gondolkodását, és ők bevezetik a közmunkaprogramot. Tehát ez a gondolkodás, ez gyakorlatilag a Gyurcsány kormány alatt lett bevezetve, azzal a logikával, hogy ezzel vissza lehet szerezni a vidéki szavazatokat. Hát nézd, ez már tűzoltás volt, szóval ez tényleg az, amikor a kormány, szóval hogy éppen, hogy az ország a csőd szélén tántorog, és igen, azt gondolják, hogy jó, akkor mit csináljunk? Hát, egy picit muszáj egy kis rendpárti fordulatot tennünk azért, hogy legalább a veszteségeinket minimalizáljuk, ez történt itt ebben a 2008-2009-ben járunk most, és hát a helyzet az, hogy ez nem, szóval nem, hogy nem minimalizálta a szocialista szavazótábor veszteségét, hanem szerintem inkább gyorsította is, mert alapvetően adta a lovat a szélső jobb alá. És egyébként itt azért a Fidesznek is a szerepe nagyon fontos a könyvben, én ezt kiemelem, mert ezt nem hangosították ki egyébként korábban, erről nincs egy közbeszéd, de hogy a 2006-ban a Bayer Zsolt megírja a Cigányniszka című ópuszát, bocsánat, ez egy rövid cikk, aki a Magyar Nemzetben, és utána a Kálomista csinál egy filmet, ugye Szíven Szúrt Ország címmel a Márián Kozma gyilkosság kapcsán. Ezt az ügyet bizony jobboldali értelmiségiek is, nem csak a jobbikosok, jobboldali értelmiségiek emelik a politika közé. Akkor még maga a Fidesz vezetése, tehát hogy ebben igazad van, hogy a Fidesz közeli értelmiségiek már belemennek ebbe, de maga Orbán Viktor vagy a Fidesz, mint párt még akkor relatíve tartózkodó ebben a kérdésben. Aki igazán felkarolja ezt az ügyet, az a Jobbik. Tehát ekkor kezd el nőni hatalmasra a Jobbik. Ugye az első nagy áttörésük a 2009-es EP választás volt, ha jól emlékszem. De hogy... Igen, 15%-ot akkor szereztek. Azért ne felejtsük el, hogy volt egy Molnár Oszkár a Fideszben is, ugye a Kalapács és a Romanők és a... Mm. Igen, szóval sérülten született gyerekek és a szociálpolitika találkozása. Abban igazad van, hogy szóval Orbán Viktor ekkor még inkább rendpárti üzenetet küld a társadalomnak, hogy mi rendet teszünk vidéken. Bilányos. Nem azt mondja, nem cigányozik még. Igen. Azt Molnár Oszkár megteszi, de valóban ebből viszonylag... Tehát maga a külső vezetés a Fidesznek akkor még inkább rendpárti, de mondjuk ilyen etnikai... viszonyokat nem szít. Az, hogy Bayer Zsolt ezt megteszi, azért ugye ez nem egy független dolog. Aki viszont nagyot nő ebben az időszakban, az a Jobbik. Ugye ekkor vannak ezek a masírozások, hogy lemennek különböző településekre, és akkor ott erőt demonstrálva masíroznak. Ami megosztja a Jobbikot, ugye egyrészt ki is lép, mert azt mondja, hogy hát ezek magyar gárda, meg ilyenek, ezek fékezhetetlenek lesznek. Én csináltam egy beszélgetést az Új Egyenlőség oldalán látható Vona Gáborral, aki utólag szintén belátja egyébként, hogy hát a tűzzel játszottak, tehát pontosan elmondja, hogy amikor ők ezeket a masírozó szélső jobboldaliakat szponzorálták, akkor pontosan tudták, hogy ők gerjesztik itt az etnikai ellentéteket, és hogy teljesen kontrollálhatatlanná válhat adott esetben, tehát utólag a Vona is tudja, hogy mit csináltak, de akkor ez nagyon jól jött nekik, mert nagyon megerősödött a Jobbik. Ez így van, tehát tulajdonképpen ez egy zseniális, ez egy innováció volt a magyar politikában, most tényleg ez kicsit ilyen furcsán hangzik, de észrevették, hogy gyakorlatilag az állam már nem tud rendet tartani, és egyszerűen képtelen ez az állam megfékezni egy komoly paramilitáris szervezetet, amivé a magyar gárda vál. Mindenféle villongások voltak ott, ahogy mondtad, a Kovács Dávid az eredeti pártelnöke miatt kiszállt a pártból, a gárda nagyon hamar ketté bomlott, őrző, nem érző szárny, de ezek a belső villongások a közvélemény előtt nem voltak igazán láthatóak. Az látszott, hogy itt vannak valakik, akik a helyeset akarják cselekedni egy káoszban, ők majd a rendet megteremtik, és ráadásul rá is mutatnak arra, hogy kiket kell a helyükre rakni. Szóval ez iszonyú fontos. Világos, de miközben persze ez egy iszonyatosan veszélyes dolog, és nyilvánvalóan nem jó, hogyha ilyen paramilitáris alakulatok riogatják a vidéki
cigányságot, de közben meg ugye a másik oldalról ez tényleg valami fajta igényre való válasz volt. Tehát nem véletlenül nőtt meg a Jobbik, itt az emberek úgy érezték, hogy a közbiztonság olyan szintre süllyed, hogy ez így lehet valahogy, hogy mondjam, megfélemlíteni azt a roma lakosságot, akiktől ők féltek. Tehát, hogy valahogy ez egy igényre való válasz volt a vidéki magyar. Igen, csak ez az igény, ez nem egy természetesen kialakult igény volt, szóval, hogy is mondjam, Zoli, igen, egyfelől ez az igény, ez abból a biztonság hiányból fakadt, amiről beszéltünk, a lecsúszásnak a tapasztalatából, abból, hogy tényleg egy gazdasági válságban van az ország, és hogy tényleg fenyegetve van nagyon nagy számú ember egzisztenciája. De van ebben egy manipulált elem is, egy morális pánikról írok, tehát ez egy részben egy felülről, illetve alulról is generált folyamat. A biztonságérzet az sose egy objektív tényezőkön alapuló dolog, hanem az szubjektív, interszubjektív. Csak én azt mondom, hogy ne vitassuk el a szubjektív biztonságérzetet. Nem, olyan világban, nem vitatjuk el. Ahol a roma kényszerű ellopni a cserepet, mert egyébként nincs pénze cserépre, viszont a másik oldalon a néni úgy éli meg, hogy tőle ellopják a cserepét, és hogy nincs rend, nincs biztonság, ott gyakorlatilag mindenkinek igaza van. Tehát erre a valódi válasz az lett volna, hogy egy olyan jóléti rendszer, ahol mondjuk, mit tudom én, egy garantált minimális alapjövedelem, amiből mondjuk a roma is tud magának cserepet venni, és akkor a néni se érzi azt, hogy ellopják a cserepét. Tehát, hogy ezek valódi problémák, amelyekre nem adott választ az a korszak, sem abban, hogy elég rendőr lett volna, sem abban, hogy jóléti állam lett volna, és ebbe az űrbe lépett be. Én érzem, hogy tudom, hogy ebben rengeteg manipuláció van, nyilván érdeke volt a Jobbiknak felfokozni, de hogy szerintem, ha igazán meg akarjuk érteni, akkor azt is figyelembe kell venni, hogy a vidéki Magyarország nagy része ott azt érezte, hogy ő nincs biztonságban. Abszolút, ez nem kérdés. Ez így van. Oké. És nem véletlen, ugye, hogy ugye a bűnözés motívuma az, ami az előtérbe került, ugye, és itt akkor lehet mondani a Pásztor Albertet, Miskolcot, mint egy ilyen kulcs terepet, az is egy nagyon fontos ügy, hogy ugye egy helyi rendőrkapitány kimondja, hogy itt a helyi bűnökért alapvetően a helyi romák felelősek, tehát azt mondja, hogy a magyar legfeljebb csak benzinkutat rabolnak az összes többit a cigányok. Azt hiszem ez a pontos idézet tőle, és igazából szerintem itt az a fontos most a politikai dinamikák szempontjából, hogy Pásztor Albert ugye pár nap múlva lemondásra kényszerül, majd az összes párt, ideértve az SZDSZ helyi szervezetét is rendez egy Pásztor Albert melletti tüntetést, ami gyakorlatilag meghátrálásra kényszeríteni a pártközpontokat. Itt már látszik, hogy gyakorlatilag a kontroll kicsúszott a központokat. Hogy erre nem elég az, hogyha a budapesti pártközpont megpróbálja elmagyarázni, hogy hát ha van romák között bűnözés, akkor az megélhetési bűnözés, hanem másik oldalról akkor megélhetést kellett volna nyújtani neki. Tehát akkor ha megértjük egyszer Budapestről, hogy itt megélhetésből bűnöznek emberek, akkor ezt nem elég mondani az vidéki magyaroknak, és nem lesznek azt, hogy ennyi, jaj, de rasszisták vagytok ti, és soha senki nem lett kevésbé rasszista attól, hogy megfedtük. Tehát én ezt sose értem, hogy miért gondolja valaki, hogy meg lehet fedni valakit azzal, hogy jaj, de rasszista vagy. Én nem hiszem, hogy valaki még ettől magába szállt volna. Tehát az lett volna a feladat, hogy akkor megélhetést nyújtunk a vidéki romáknak, és nem romáknak egyonán, hogy ezek a konfliktusok csökkenjenek, és ez totálisan elmarad. Egy dolgot hoznék itt be, ami ilyen személyes tapasztalat ebből a korszakból, hogy én ebben az időszakban, amellett, hogy elkezdtem a doktorimat és elkezdtem kutatni ezt a témát, én az LMP-nek is a roma politikai felelőse voltam. Tehát egyrészt gyakorlatilag összeállítottunk egy programot a hazai cigány csoportok felemelésére, másrészt pedig próbáltam ezt valamilyen módon képviselni a nyilvánosság előtt a magam naív és zöldfülű módján, meg bevonni roma aktivistákat az LMP-be. Ez inkább egy kudarcos történet így utólag, de ebben most nem menjünk bele, bár nagyon tanulságos volt. De ezt csak azért hoztam fel, hogy tehát ebből a pozícióból nagyon sok beszélgetésben részt vettem vidéken, és Budapesten is. Az egyik meghatározó élményem ebből az időszakból az, hogy a közbeszéd, a fővárosi közbeszédnek az ilyen szorító jellege, és az, hogy mit lehet kimondani és mit nem, ez a kimondás rendje, ez elképesztő volt, hogy amikor én elkezdtem arról beszélni, hogy
hát azt látjuk, hogy bizony azért igen, kistérű bűnözés az van, és ez alapvetően szegény rétegekhez köthető, ezeknek egy része roma származású, önmagát sokszor nem románok valló, vagy akár románok valló, tök mindegy, de hogy többség által cigánynak nézett csoportokhoz köthető, akkor, és ezzel ezt valahogy ki kell ezen a ponton mondani, mert a kimondás után tudjuk azt mondani, hogy szerintünk mik az okai ennek a jelenségnek, és milyen kezelési módjait tudjuk felajánlani. De hogy amikor eljutottunk eddig a pontig, akkor emlékszem, hogy megpróbálták belénk folytani a szót. Konkrétan emlékszem egy ilyen beszélgetésre Budapesten, az egyik moziban, ahol ez történt, és utána még volt egy vita, ahol nagyon hasonló kártyák kerültek ki az asztalra, szóval, hogy igen, volt egy... Kik próbálták megpróbálni belét folytani a szót? Ezek fővárosi értelmiségiek voltak. Azokat, akiket ma a jobb oldal rózsadombíz. Uh-huh. És akik alapvetően, úgy, hogy is mondjam, szóval akik, én azt éreztem, hogy alapvetően tök jót akarnak, az elveikkel teljesen egyetértek, de a politikájukkal már nem egészen, és hát ezért próbáltuk létrehozni ezt az LMP nevű alternatívát, hogy meghaladjuk azokat a hibákat, amiket a progresszív oldal elkövetett, és hogy ők még nem tudtak akkor lépni, vagy tovább lépni a önmagukon, és igen, ezek nagyon nehéz helyzetek voltak, mert gyakorlatilag azt mondták, hogy azáltal, hogy én kimondom azt, amit tapasztalok, vagy amit mások tapasztalnak, de mondanak, és fontos, azáltal én gyakorlatilag a rasszizmusnak... Ráerősítesz arra, hogy a romákat a bűnözéssel asszociálják. Persze, és hogy a rasszizmus és a Jobbiknak a szekerét tolom. Ez a probléma, hogy az egész egy ilyen emberi jogi, vagy egy ilyen liberális keretben volt értelmezve. Tehát, hogy ki mit mond, stb. Ezek fontos dolgok természetesen, és tényleg fontos dolog, hogy ne erősítsünk rá arra, hogy roma egyenlő bűnöző. Nyilvánvalóan én értem ezt a logikát. De hogy a másik oldalról meg a gazdasági helyzet nem volt kezelve egyáltalán. Tehát, hogy ennek az egésznek van egy baromi erős gazdasági alap helyzete, amivel nem kezdtek semmit. Tehát, hogy nem elég ezt ilyen emberi jogi meg... Ezt én is így éreztem, miközben azt is, én is nagyon fontosnak tartottam kimondani, hogy nincs kollektív felelősség. Nincs, nem egy törzsi társadalomban élünk. Világos. Tehát a jobbikkal azt kellett megértetni, hogy nincs olyan, hogy a roma, nem tudom, vérében van a bűnözés, vagy kollektív, vagy a vajda tegye rendbe az embereit, meg ezek a típusú kollektivitások, hülyességek, de hogy a liberálisokkal meg azt kellett volna megértetni, hogy ha nem adsz megélhetést ezeknek az embereknek, akkor ez a fajta ilyen normatív diskurzus, hogy ne legyél már rasszista, ez nem fog működni. Soha senki nem vált nem rasszista. Igen, nem lehet a fedőt visszarakni arra a fazékra, tulajdonképpen nekem mindig ez a nagyon leegyszerűen is ilyen miniszterelnöki metaforákkal élve, igen, ez volt az alapvető élménye. Oké, na akkor ebben egyetértünk, akkor ugye lépjünk tovább, tehát megerősödik a Jobbik, és ugye aztán váltás van, Fidesz kormány van, és a Fidesz kezdi érzékelni, hogy a Jobbik ezen a vonalon nagyon erősödik. Tehát, hogy a roma téma az a középpontba kerül Magyarországon, Gyöngyöspata és az összes többi ügy, és a Fidesz kezdi érezni, hogy a Jobbik erősödik. Igen, holott, még itt egy fontos dolog van, hogy egy darabig kifejezetten örültek annak, hogy a Jobbik erősödött, mert ugye itt 2009-ben hirdette meg Orbán Köcsén ezt a centrális erőtér stratégiát. Tehát az, hogy a Jobbik erősödött, az hogy is mondjam, benne volt a pakliban, és örültek is neki, de valójában, amikor már kormányra... A szocialistáktól, nem? Tehát egy csomó szocialista szavazó átment Jobbik szavazóra. Így van. Miközben nyilván jobbról is húzott be a Jobbik szavazatokat, de alapvetően összeroppantotta a szocialista párt vidéki bástyáit. Ez történt. Tehát ezt a történelmi feladatot, ezt a Jobbik végezte el, és Orbán Viktor, hogy is mondjam, ennek teret csinált. Viszont amit a Fidesz kormányra került, nyilvánvalóan nem lehetett már engedni ezt, viszont ahogy a miniszterelnök fogalmazott, meg is kellett várnia, míg a közvélemény felsorakozik, vagy gyakorlatilag leesik nekik is ez, hogy azért paramilitáris szervezeteket talán nem kéne engedni grasszálni a kis településeinken. És ezért történt az, hogy Gyöngyöspatán is csak 3 hét után mondta azt Orbán Viktor, hogy a türelmünk elfogyott, és addigra már tényleg ez egy, az ombudsman szavaival érve egy foglyulejtett közösség volt. Szóval abban az időszakban én is jártam oda beszélgetni, interjúzni, még közösségi kerekasztalat is próbáltunk szervezni, ami egy teljesen elvetélt ötlet volt, de minden esetre nagyon látszott, hogy
hogy egy ilyet egy demokratikus jogállam nem tehet meg. És ez azt hiszem, hogy ezt a problémát a Fideszben is egy ponton érzékelték, és valóban meg is próbálták. Ugye... Azt is érzékelték, hogy kicsúszik a kezükből a közrend, meg azt is érzékelték, hogy a Jobbik elkezd elképesztő nagyra nőni. Tehát ugye emlékszem arra, hogy volt egy időszak, amikor ilyen 30% fölött volt a népszerűségi... Igen, nagyon rövid ideig volt, de igen, volt egy nagyon rövid ilyen időszak. Egyébként nem értem, a közmunkaprogramot ekkor hirdetik meg Gyöngyöspatán, már elfejtettem a helyettes államtitkár nevét, de nem is fontos, Pintér Sándor oda küldte az emberét. Az, hogy a BM-hez kerül a közmunkaprogram, az is nagyon beszédes szerintem, de hogy ez alapvetően szerintem a szélső jobboldal visszaszorításának lett az egyik eszköze, illetve a társadalmi feszültségek és konfliktusok befagyasztásának. A közmunkaprogram az ezt ért el. Igen. Igen, tehát megint nem az van, hogy valódi érdemi megélhetést adunk a vidéknek, megint nem jóléti államot, megint nem jó iskolákat. Ugye a Fidesz tovább, amit a szocialista-liberális koalíció csinált, azt a Fidesz tovább rontotta, tehát még több pénzt vett ki az oktatásból, még több pénzt vett ki az egészségügyből, még kevésbé adott a szociálpolitikára, sőt, ugye itt már retorikailag is megjelenik, hogy a jóléti állam az valami bukott dolog. Tehát a szocik legalább beszéltek a jóléti államról, csak nem csinálták, de az Orbán az már kifejezetten azt mondja, hogy ez valami bukott dolog, miközben az összes létező lista szerint a jóléti államok a legversenyképesebbek, a legmagasabb foglalkoztatásúak, tehát hogy megnézel egy EU-s összehasonlítás, mindenhol a skandinávok, az osztrákok, a hollandok, a németek vannak elő, minden listán gyakorlatilag, de Orbán Viktornak az van a fejében, hogy a jóléti állam az valami rossz dolog, és ezt az egész ilyen segítő, támogató államot ő tagadja, és baromi népszerűvé teszi azt a gondolatot, hogy rá kell szorítani az embereket a munkára. Tehát jön ez a munka alapú társadalom, amiről te írod a könyvben, hogy ez gyakorlatilag egy reakció arra, hogy az Orbán a kis települések polgármesterei között ezt a hangulatot szívja fel. Tehát ez a dolgoztassuk az embereket. Úgy is meg lehet fogalmazni, hogy az illiberális állam nem csak arról ismerszik meg, hogy leépíti a demokratikus intézményrendszert, hanem arról is, hogy jutalmaz és büntet. Ezek a fő eszközei. Tehát azokat jutalmazza, akik megfelelnek ennek a munkaalapú társadalom ideának, és bünteti azokat, akik pedig nem hajlandók behajtani a fejüket ebbe az igába. Nem mennek közmunkára, bűnöznek, STB-t. És az új szociálpolitika szerintem teljesen egyértelműen ezt az utat, ezt az illiberális utat követik. Az önmagában szerintem nincsen nagy baj, hogy azokat büntetjük, akik mondjam bűnöznek, vagy nem dolgoznak. A probléma tehát Zoli, arra van szó, hogy aki lecsúszott, az semmi esélyt nem kap most már. Ez az igazi probléma, hogy aki lecsúszott, ezt nem segítjük ahhoz, hogy illeszkedjen vissza a társadalomba, hanem még tovább büntetjük. Tehát amikor mondjuk nem adunk segélyt... Ez abszolút a szegénység kriminalizálásának az útja. És egyébként ebben én látok párhuzamokat az amerikai modellel. Nem értük még el azt, ugye, hál' Istennek, hogy mondjuk a rendőrség ilyen jogosítványokkal rendelkezzen, és főleg ennyire fel legyen fegyverezve, és hogy tényleg egy megszálló hadseregként viselkedjen mondjuk a vidéki kis településeken, vagy a városi gettókban, de egyértelműen a szegénység kriminalizálásának az útjára lépett. Szerintem ez a párhuzam nagyon erős. Tehát ugye az USA-ban is az van, hogy mondjam, 100x évvel a rabszolgaság megszüntetése után még mindig kimutathatóan sokkal-sokkal rosszabb társadalmi helyzetben vannak a feketék, mint a fehérek. Ebből adódóan beleszorulnak egy gettósodott kriminális helyzetbe, amire nem az a válasz, hogy adunk segítséget, oktatás, egészségügy, közlekedés, stb., lakhatás, ilyesmi, hanem kriminalizáljuk és büntetjük, és hát ebben óriási felelőssége van egyébként Bill Clintonnak, Hillary Clintonnak, Joe Bidennek, tehát hogy ezzel a demokraták is benne voltak ebbe erről a szegénységkriminalizálása sztoriban, nem csak a republikánusok. Bizonyos szempontból Bill Clintonék sokkal bűnösebbek, mint Gyurcsány Ferenc tekintetben egyébként. Ja, mert hát a Gyurcsány nem kriminalizált, ez tény. Igen. Ellenben a Clintonék bőven. Ellenben a Clintonnal. A Biden terjesztette be ezt a törvényt. Így van, igen.
Szóval ez egy szomorú sztori. De térjünk vissza Magyarországra, tehát hogy a Fidesz azt érzékeli, hogy nő a Jobbik, amiből egyrészt ugye a közmunkaprogram jön, amit mondtál, a másik pedig, hogy elkezdi átvenni a nyelvezetét. Tehát, hogy a Fidesz és Orbán Viktor nyelvezete is tolódik egyre inkább szélső jobb irányba. Igen, a nyílt etnikai megkülönböztetéstől tartózkodott egyébként a miniszterelnök meg a Fidesz vezető is. Most a legutóbbi, ugye a gyöngyöspatai kártérítés során elmondott beszéde vagy gondolatai, azok mentek a legmesszebb ebbe az irányba, mert én nem láttam más ilyen esetet, ott kimondta, hogy egy... Nekem az első... meghatározható csoport profitál ugye abból igazságtalan módon, hogy most 100 millió forintot hozzájuk dobnak, és a magyarok meg kecsölnek ott a szomszédban. Szóval hogy azt hiszem itt ment a legmesszebb. Ez itt már teljesen evidens. Tehát amit gyöngyöspatai diákok kompenzációja ügyében tol az Orbán, az teljesen egyértelműen egy külön választása, hogy vannak a magyarok és a romák, és hogy a romák érdektelenek. Tehát ez teljesen világosan már kitolja a romákat a nemzetből, de hogy szerintem az első ilyen eset, amire én emlékszem, az a menekült válság időszaka volt 2015, amikor én emlékszem egy olyan megfogalmazásra, hogy miért akarja Brüsszel ránk tolni ezeket a migránsokat, mi sem toljuk rájuk a romáinkat. Van egy ilyen mondat Orbán Viktornak. Tehát, hogy én akkor vettem észre először, hogy az ő fejében a romák azok nem egyszerűen nemzettársaink, hanem az egy a mi romáink, akiket akár rá is tolhatnánk Brüsszelre. Tehát, hogy valahogy ez itt már van egy ilyen nagyon-nagyon durva különválasztása a nemzetnek és a romáknak. Igen, illetve még Miskolc egy ilyen nagyon fontos állatorvosi lova a hazai romákkal szembeni előítéletes politikának. Ott még, amikor azt hiszem talán nem tudom, hogy mikor volt az a kampány, amikor az Orbán ott megjelent, most itt van egy a fejemben, egy sötét folt, de ott meg azt mondta, hogy a hallgatóságához szólva, hogy ugye nektek, kedves polgárok, már van tapasztalatotok a bevándorlókkal, ugye itt a fészekrakókra gondolt a miniszterelnök. Ja, igen, igen. Ugye ti tudjátok, milyen az, úgyhogy javaslom, hogy tartsuk őket továbbra is távol. Mert hogy teljesen világos a stratégia, hogy a romák és a bevándorlók között valami fajta. Igen, ez nagyon érdekes, hogy a Fidesz diskurzusában a hazai roma csoportok hogy jelennek meg. Valahogy én szerintem ez ugye nincs leírva sehol, meg nincs gondolom egy ilyen tételmondat, hogy akkor a cigányokról így kell nyilatkozni meg ezt, de hogy valahogy az egész képzet az, hogy ez egy társutas népesség, aki hát itt maradt a nyakunkon, nem mentek tovább szegények, és hát most már egy jó ideje kezdeni kell valamit nekünk velük, ilyen paternalista módon utat kell nekik mutatni, és akkor így kb. Rendben vannak a dolgok, mert különben a baj van. Yeah. Szóval nagyjából ez szerintem egyébként a valódi megoldás nincs egyébként a fejükben. Tehát, hogy az, hogy amikor olvastam a könyvedet, végig ezen gondolkodtam, hogy mit gondol a jobb oldal megoldásnak. Mert hogy ugye a korábbi korszakban a liberálisok azt gondolták megoldásnak, a szocik nem gondoltak semmit, a szocik pragmatisták akartak lenni, de a liberálisok azt gondolták, hogy majd jól megfenyítjük a vidéki magyarokat, és elmondjuk nekik, hogy jaj, de rasszisták vagytok, és majd úgy magukba szállnak szerintem. Itt egy kicsit karikírozod azért. Kicsit karikírozom természetesen, de nem volt sokkal nagyobb a stratégia. Tehát, hogy majd valami fölülről... Az oktatás volt, hogy az oktatáson keresztül... Ez. Tehát, hogy megtiltjuk a szegregációt, rákényszerítünk titeket, hogy olyan gyerekekkel járassátok együtt a gyerekeiteket, akikkel nem akarják. Ez megint ez az ilyen fölülről fenyítő, nem adunk nektek valódi megélhetést és semmit, csak próbálunk fölülről megregulázni titeket. Tudom, hogy egy kicsit karikírozom, de hogy én ezt nem érzem egy valódi megoldásnak, ezt a típusú megközelítést. De amit a jobb oldal csinál, és végig ezen gondolkodtam, amikor olvastam a könyvedet, az se sokkal jobb, tehát ők nekik meg valami olyasmi van a fejükbe, hogy rendet kell csinálni. Tehát, hogy ezeket a randalírozó, dolgozni nem akarzó romákat, ezeket majd, nem tudom, megbüntetjük, dutyiba rakjuk. Gyárakba bekényszerítjük őket, menjenek a gyárakba. Gyárakba ide-oda kényszerítjük, ha bűnöznek meg, ha nem tudom, nem tiszta az udvaruk, akkor nem adunk neki gyerektámogatást. Tehát ez egy ilyen, és ez azt gondolom, hogy ez ugyanúgy a vizet markolás esete. Tehát, hogy... Ez a fenyítő államkoncepció egyébként, szóval, hogy ebben még
kellene egy rendes elemzést csinálni arról, hogy mi történt az utóbbi 10 évben a hazai roma csoportokkal. Erre eszméletlen erőforrás kellene. Ugye korábban ugye volt erre egy magyar kutatói hagyomány, ami a Kemény István iskolához köthető, és nagyon fontos kutatások voltak azok. Ugye ilyet már egy jó ideje nem csináltunk, nagyon-nagyon ideje lenne egy ilyennek, mert nézd, én ezen a két terepen mozgok még ugye a kapcsolataim miatt, de már kevesebbet, mint korábban. Azt érzékelem, hogy az, aki már valamennyire, tehát akire egy integrált pozíciója volt valamennyire, tehát már volt korábban is munkája, jó kapcsolatrendszere, többnyire megfelelt az életmódja a szomszédjai által elvártól, vagy elvárthoz képest, mert ezek az embereknek egy jelentős része egyébként tényleg elkezdett a gyárakba dolgozni, és akár számottevően többet is keres, mint korábban, tehát ha tetszik, egyfajta előrelépés ez az ő életükben, ami most történik, miközben nagyon kemény az a munka, amit el kell végezniük. De viszont akik alul vannak, és vagy nem képesek integrálódni a gyári munkába, vagy egyszerűen tényleg nem is akarnak így élni, mert ez egy olyan élet, ami nagyon kemény, és nem akarják, na, az ő helyzetük az tovább romlott. Na, hagyd bessek fel valamit ezen a ponton, ami kíváncsi vagyok a véleményedről. Azt mondtad, hogy vannak romák, akik relatíve sikeresek, és valahova föltörnek, akár egy középosztálybeli létbe is. Az a baj szerintem, az ritka, megpróbálom megfogalmazni, hogy szerintem miért ritka. Nem azért ritka, mert aki föltör a középosztálybeli sorsba, az eltűnik román, megszűnik románok lenni. Tehát, hogy van még itt egy ilyen nagyon fura hatás, és akkor itt megint Amerikával hasonlítanám össze Magyarországot, hogy egy fekete, egy afroamerikaiból lesz egy orvos, egy ügyvéd, egy elnök, egy színész, valami, ők megmaradnak feketének. És az amerikai emberek látnak a fekete tanárokat. Gyerekeimet egy fekete tanár oktatja. Az ügyvédem fekete. Az orvos a klinikán fekete. De Magyarországon azért sem látnak ilyen embereket, mert az a roma, aki fölkerül a középosztályba, netán még össze is házasodik nem romával, az nagyon hamar megszűnik romának lenni. Tehát ő már nem azonosítja magát romaként, sokszor nevet is vált, tehát hogy az ilyen balog, meg lakatos, meg ilyen típusú nevektől igyekeznek megszabadulni, és gyakorlatilag a romák sem tartják már őket romának. Ugye itt nagyon érdekes, Kóczi Angéla volt évfolyamtársa, meséli, hogy amikor ő középosztálybeli romává vált, akkor a falusi romák, ahonnan származott, ők is azt mondták, hogy te már nem vagy roma. Te már nem vagy közénk való. A magyarok is, hogy mondjam, a nem roma magyarok is sem tartották már romának. Ugye vannak ilyen nagyon jó sztorik, hogy megdöbbennek sokan, hogy az Angéla roma. Más oldalról meg ugye maga az Angéla meséli, hogy a falujában lévő egykori roma barátai sem tartják már romának. Tehát, hogy itt megszűnnek az emberek romának lenni. Utolsó mondat, ebből az következik, hogy a romákkal szemben előítéletes emberek nem látnak más, csak sikertelen romákat. Tehát amíg Amerikában látsz példát sikeres feketére, addig itt nem látsz példát sikeres romára, mert a sikeres roma az már nem roma. Nagyon lassan változás van e téren, de tényleg borzasztó lassú, és még nagyon kevés az, hogy tényleg azt látják az emberek, hogy mindenféle különböző sikeres társadalmi pozíciókba is elérhetnek romák. Tényleg, szóval azt hiszem egy kicsit jobb a helyzet, mint a 90-es években, de nem haladtunk előre sokat, egy picit talán igen. Azért a felsőoktatás a 90-es években egy kicsit több roma értelmiségét bocsátott ki, mint korábban. Azt hiszem, hogy az a kicsit többet azt jelenti, hogy pár tucat. Hát, pár ezer, de hogy igen, szóval... Szinte személyesen ismerjük ezeket az embereket, annyira kevesen vannak. Szinte személyesen ismerjük, és amit leírsz, az valóban így van, hogy nagyon messze kell menni ahhoz az eredeti közegettől, hogy te be tudj futni. Tehát igazából a fővárosban van erre esély, meg talán pár régiós központban. Azért Pécset volt egy ilyen dinamika, ott egész szépen működtek a dolgok egészen a 2000-es évek közepéig, ami sajnos egy teljes alászállást hozott Pécsbe, pedig Pécs szerintem egy nagyon jó modell volt, hogy hogyan lehetne csinálni a dolgokat. De valóban ennek a modellnek vége, és ma az van, hogy Pestig kell futni, vagy leginkább most már a határon túl, már Nyugat-Európába ahhoz, hogy te tényleg így valakivé válhass,
és onnan nagyon nehéz már megtalálni a kapcsolatokat vissza ahhoz a deprivált közeghez. Tehát gondolj arra is, hogy elvárások is képződnek az elment és befutott emberre szemben, hogy figyelj, hát segíts már, ez van. És az emberek szívesen segítenek, tudom, az Angéla is, hogy egy csomó segítő tevékenységbe vett részt, de hogy ez egy borzasztó teher is, és nagyon nehéz ezekben a kapcsolatokban úgy megmaradni, hogy mindenki úgymond komfortosan érezze magát. Ez egy rendkívül nehéz helyzet, aminek valóban az az eredménye, hogy egy ilyen elszakadás van, és egyébként, tehát, hogy teljesen szétment az a polgárjogi mozgalom, ami, tehát az alapjai hiányoznak, az infrastruktúrája, identitás elemei, minden szinten nagyon-nagyon-nagyon... Ott vannak ezek a megválasztott roma vezetők, akik meg mindenfajta ilyen roma önkormányzatokban csináltak karriert, ahol megint nem akarom azt mondani, hogy mindenki, de nagyon szem elét lévő esetek vannak, amikor viszont korrupciókba kerülnek. Tehát a másik... Az egy diszfunkcionális intézményrendszer volt a kezdetétől, ahogy ki van találva. Most, de ennek ellenére baromira megerősítette a magyar társadalomban, én ezt rengeteget hallom, ugye itt vannak ezek a fő romák, akik viszont masszívan lopnak. Ami megint ráerősít arra, hogy a roma az bűnöző, miközben persze a magyarok is lopnak, a nem roma magyarok is lopnak. Tehát hogyha az a kérdés nagyon sokszor, hogy miért nem tartjátok kordában a titeket képviselő roma vezetőket, akik masszívan lopnak, akkor ugyanúgy vissza lehet kérdezni, hogy mi meg miért nem tartjuk kordában a minket képviselő magyar politikusokat, akik szintén lopnak, de ez nem jut eszébe az embereknek, csak az jut eszébe az embernek, hogy a fő roma lop. Persze, ez igen, hát erre mondtam, hogy nincsen kollektív bűnösség, ezt vissza kell nagyon határozottan tolni, mondani. De ilyetetlen erősen ott van. De egyébként szóval, hogy viszont vannak sötétjenők, és vannak, nem tudom, kisközösségig szinten, vannak nagyon aktív roma és nem roma értelmiségi státuszú aktivisták, akik rendkívül fontos munkát vállalnak, csak sajnos a magyar állam nem igazán támogatja az ő jelenlétüket, mert az a logika, ez a demokratikus étosz, amit ők sokszor képviselnek, tényleg van egy pár tucat ezekből az emberekből, ez a rendszer alaplogikájával szembe megy, és ez ennyiben egyébként nagyon más a helyzet az USA-hoz képest, mert ugye Magyarországot lehet centralizálni, ugye ez egy tényleg egy olyan pici ország, hogy itt egy központi akarat, az nagyon erőteljesen tud a lokális szinten is érvényesülni, ez egy óriási különbség az USA-hoz képest, a Trump elnök nem tudja megmondani, mert bocsánat, hogy de Blasio mit csináljon New Yorkban, ugye ebből vannak is konfliktusok, azt mondják, hogy öreg, hát akkor menj csődbe, vagy nem tudom, szóval, hogy... De hogy Magyarországon ez nem, az önkormányzat nem mehet csődbe, és Tomoron Siroki László nem úgy csinálhatja a programjait egészen, ahogy szeretné, vagy nincs pénze rá, vagy szóval rendkívül erőforrás szegényes ez az egész közeg, pedig rendkívül fontos munkát végeznek egyébként. Próbáljunk még a végén egy kicsit arról beszélni, hogy mit kéne akkor csinálni. Tehát, hogy arról már sokat beszéltünk, hogy mi nem működött, és mitől jutottunk ebbe a szomorú helyzetbe, de hogy mit kéne csinálni. Én azt látom, hogy itt egy óriási vita van a mit kéne csinálni esetében, a tekintetben, hogy van-e valami különleges, amit a romákkal kéne csinálni, tehát hogy a roma politikát kéne csinálni, vagy egyszerűen kéne csinálni egy olyan esélyteremtő Magyarországot, ahol mindenki, a vidéki nem romák, és a vidéki romák is, meg a városi romák is, meg mindenki esélyt kapna. Neked mi az álláspontod ebben a vitában, hogy roma politikát kell csinálni, vagy alapvetően esélyteremtő Magyarországot? Nézd, hogy én erre nem tudok feketét meg fehéret mondani. Azt mondom, hogy a szociálpolitikában nyilván egyértelműen nem szabad etnikailag targetálni. Ott és egyetértek ezzel az esélyteremtő állam koncepcióval, ez is volt az LNP kulcs, fő programpontja, azt hiszem az egyik fejezetének a címe, az pont ez volt. Szóval maximálisan, de mindeközben természetesen például megnézed az oktatási rendszert, szóval el kell fogadtatni rá kell vezetni az embereket arra, hogy ez a társadalom mindig is sokszínű volt, most is sokszínűbb, mint gondolnánk, és hogy ez teljesen természetes, és lehet, hogy értékeket is képviselne talán. Tehát, hogy el kell tudnunk jobban viselni a különbségeket, mint ahogy most jelenleg tesszük, és ahogy elvárjuk másoktól. És ha ez tetszik, ez egy emancipációs törekvés, itt bizony azt kell mondani, hogy vannak különböző életstílusok és identitásformák, ennek nevet is lehet adni, de ezt a kettőt lehet együtt csinálni. Szóval érted, hogy így
Nem tudom, ugye azt mondom, most én segítek egy kicsit a 8. kerületben az egyik alpolgármesternek, mondjuk nevezzük nevén Erős Gábor, az oktatásért felel, régi harcostársam, barátom. Szóval az óvodákért többek között ő felel, mert az óvodák még mindig önkormányzati hatáskörben vannak. És hogy abban gondolkodunk, de, és hát főleg a Gábor, én mint segítő jelenek meg, hogy bizony, hát itt az intézményrendszert kell először is megerősíteni, mert jelenleg az óvodapedagógusok menekülnek Józsefvárosból, mert nincs pénz. Hát egy borzasztó keveset keresnek, el sem mondom, hogy mennyit. De hogy megalázóan keveset, nagyon sok betöltetlen státusz van, az intézményrendszer a működőképesség határán van. Itt jön be az esélyteremtő államkoncepció, vagy a minimálisan működő államkoncepció, pénzt kell oda tenni. Tehát, és ha az önkormányzatok nem tudnak, akkor ki kell kényszerítenünk az állam, a központi hatalomtól, hogy ez működtetni kell az óvodákat. Nem azt mondjuk, hogy csak pénz, mert nyilván csak, ha több pénzt rakunk bele, nem működik. Nyilvánvalóan nem. Javítani ezeket az alrendszereket, ahhoz pénz nélkül nem fog menni, csak sokkal több pénzzel fog menni. Világos, de mindeközben pedig, érted, lehet csinálni azt is, amint érdekes módon egyébként az előző fideszes vezetőség is helyben bevezetett, hogy például van egy csomó vietnámi, kínai ugye diaszpora ebben a kerületben, én is ott lakom, ez a főváros legsokszínűbb kerülete. És hogy bizony meg kell mutatni ez a különböző tradíciókat, és hogy ezek egy helyen, egy térben együtt tudnak lenni és működni, és hogy ebbe ez a kettő nem zárja ki egymást. De szerintem ez kevésbé probléma. Tehát én azt érzékelem, hogy azzal alapvetően nincs olyan nagy bajuk a magyaroknak, hogy sokszínű, a szívesen esznek kínai étterembe, vietnámi étterembe, hallgatják a cigány zenét, tehát hogy alapvetően szerintem itt nem annyira a kulturális kérdésekkel van a probléma. Nekem sokszínű. Erről más a tapasztalatom. Én azt, és sokszor azt tapasztalom, hogy most tudnék konkrét sztorikat hozni a Józsefvárosban, ahol lakom, de hogy mondják azt, hogy miért hallom reggel ezt az iszlám imát, hogy ez engem zavar, nagyon bassza a csőröm, és akkor még tudnék ilyen sztorikat mondani. Nyilván van ilyen. Szóval, hogy érted, hogy azért szerintem etéren is van feladat. Világ. A kulturális sokszínűség területén is van feladat. Ez két más, egészen más jellegű feladat, és én nem látom be, hogy miért ne lehetne a kettőt egyszerre. Ja, szerintem is lehet. Én csak azt érzem, hogy sokkal több erőfeszítést tettünk ezen a kulturális oldalon, ami én azt gondolom, hogy nem oldja meg a helyzetet. Tehát kell csinálni ezt is, a kulturális érzékenyítést, de önmagában ez nem fogja kezelni ezeket a problémákat, hogy alapvetően ez így van, ez biztos, hogy mobilitási esélyteremtés nincs mögöttem. Ez teljesen világos, abszolút. Kristóf, van-e olyas valami, amiről nem beszéltünk, de te szerettél volna? Hát ugye az elején volt szó, hogy kicsit beszélsz, de tényleg már másfél órája beszélgetünk, szóval hosszúra nyúlik ez, de nem beszéltünk most ugye se a Deák térről, de a Gyöngyöspatai ítéletről röviden beszéltünk. Nem biztos, hogy kell, csak lehet, hogy akartál erről is. Hát én azt érzem, hogy beszéltünk alapvetően, tehát ami emögött van, azok ezek a dinamikák, tehát ez már igazából csak egy szimptoma az én fejemben, hogy eljutunk odáig, hogy leszúrnak valakit a Deák téren, és rögtön az jut eszébe valakiknek, hogy az biztos, hogy Roma csinált, amiközben nem tudják, és hát lesz egy ilyen... Kiderült, hogy nem is romák voltak, és hogy lukra futottak a mi hazánkosok, nem? Ebben egyébként szerintem az a... csak két mondat akkor, hogy hol tartunk most, hogy azért az a tény, hogy futballhuligánok cigánybűnözést kiáltva masírozhatnak a karantén alatt a főváros utcáin, miközben a hatháziékat meg agyba főbe bünteti a rendőrség, azért itt a kettős mérce elég erőteljesen látszik. És a másik, ami most csak egyel visszalépve az, hogy itt azért arról van szó, hogy most a Fidesz újjáépíti a szélső jobb oldal, csak úgy, hogy kontrollban van. Tehát itt ugye Kubatov Gábor az ultrákat nyilván így instruálta, vagy legalábbis azt mondta, hogy mehettek fiúk. Itt azért ez nem a Jobbik épül újra, hanem egy olyan szélső jobb oldal, ami szavazókat vihet el az ellenzéktől adott esetben, miközben a kormány fő törekvéseit támogatja. Azt mondod, hogy akik ott voltak a Deák téren, ők egyértelműen futballhuligánok, és közük van Kubatov Gáborhoz? Szerintem elég. Valószínűleg én szerintem nem azt mondom, hogy Kubatov Gábor irányítja egy az egybe őket, de hogy van kapcsolat a kettő között. Ezt honnan gondolod, vagy mi alapján? Nézd, szóval, hogy
Azért ezt láttuk, hogy a futballhuligánokat azért a rendszer tudja használni politikai célokra. Utalok itt arra, ami a ligetbe történt a ligetvédőkkel szemben, amikor a biztonságiakra bízták a kipaterolásukat, ugyebár. Meg utalok itt arra, amikor a nyakót, vagy a nyakó volt az, akit megakadályoztak abba, hogy benyújtsa a, ugye a, segíts már, mi volt az? Népszavazási kezdeményezés. Népszavazási kezdeményezés. Hát, ebből még aztán nem következik az, hogy a Deák térre is, hogy mondjam, tehát hogy ezért ez egy, hogy mondjam, erre több bizonyíték kellene, hogy ezt jelen. Okay. Lehet, hogy még egy kicsit ebbe bele kell nézni, akkor úgy fogalmazok, hogy ezért nem lepődnék meg, ha lennének itt bizonyos összefonódások. De a nagyobb sztori az szerintem az, hogy a Mi Hazánk nem egy olyan autonóm és független párt, mint a Jobbik. Azért itt szerintem ez a nagy sztori, amit még meg kéne nyilván kicsit közelebbről nézni és kutatni, hogy milyen formáció is ez, és pontosan milyen, mi az agendája, de az már most látszik, hogy jóval nagyobb kontrollban van a Fidesz a szélsőjobbal szemben, mint volt korábban abban az időszakban, amiről ugye hosszabban beszéltünk, ez a 2010-es évek, amikor kormányra került a Fidesz. Oké. Valami más, amiről nem beszéltünk? Nem? Jó, köszönöm. Hát köszönöm szépen Szombati Kristófnak ezt a hosszú, részletes és tartalmas beszélgetését. Még egyszer javasolnám, hogy akit ez a téma érdekel, az keresse meg a könyvét, aminek az a címe, hogy Revolt of the Provinces, és a Berkán kiadónál jelent meg 2018-ban. Én rengeteget tanultam ebből a könyvből, és nagyon elgondolkodtatott, úgyhogy mindenkinek javasol. Vagy bocsánat, tehát azért magyarul is publikálok, én nem csak külföldiül beszélek, vannak publikációim magyarul, sok közülük Felsmit Margittal közös, akivel közösen dolgoztunk ezen a témán. Világos, igen, ezt el kellett volna mondanom, hogy természetesen ez csak a jéghegy csúcsa, de Kristóf és Margit írásait amúgy magyarul is javasoljuk. Jó, Kristóf, nagyon szépen köszönöm. Köszönöm az én. Köszönöm szépen. Szépen.